Az igazat. Felteszek egy egyszerű kérdést, és egyenes választ akarok hallani. Ne beszélj mellé, kérlek! Az életemre esküszöm. Nem öltem meg Rafaelt. Esküszöm. Megesküszöl, hogy nem te vagy Bonita? Megesküszöl, hogy nem volt köztetek semmi Rafaellel? Rendben, Renata. Ha ez segít, hogy kijussak, elmondom a teljes igazságot. Igen. Gyengét szálak fűztek Rafaelhez. És igen, én vagyok Bonita. De esküszöm, hogy nem én öltem meg. Eddig miért nem mondtad? Hogy hagyhattad, hogy Jeronimo azt higgye, én vagyok Bonita? Én nem tudtam, hogy Jeronimo azt gondolja, te vagy Bonita. Vagy hogy te voltál Rafael barátnője. És már csak későn jöttem rá. Csak későn jöttél rá? Az igazsághoz sosincs késő, Roberta! Értsd meg, nagyon megijedtem. Épp csak, hogy férjhez mentem. Féltem bevallani, gyereket vártam Jeronimótól. Rafael bátyjától. És velem mi van? Az én szenvedésem eltörpül a te gondjaid mellett. Bocsáss meg, Renata. Esküszöm, hogy sosem gondoltam volna, hogy idáig fajulnak a dolgok. Tudom, gyáva voltam és bántottalak. De fogalmat sincs, mi mentem keresztül az elmúlt időszakban. Többé már nem tudok hinni neked. Kérlek, higgy nekem. Az életemre esküszöm, hogy azt igazat mondom. Igen, a barátnője voltam, igen, jártunk. De túlságosan is. Szerettem őt ahhoz, hogy megöljem Renata. Nem én vagyok a gyilkos. Akkor most szépen elmondasz nekem mindent Rafaelről, rendben?